Javításra szorul az eszközöd. Ingyenes diagnózist kínálunk. Elviszük és visszahozzuk közvetlenül az otthonodba, telefonálás vagy utazás nélkül. Javítás előtt árajánlatot küldünk, és csak akkor folytatjuk, ha jóváhagyod. Egyszerű, átlátható és professzionális. Link a leírásban. A Roomba i7 motorjának beállítása fontos lépés a robotporszívó teljesítményének megőrzésében. Az alábbiakban bemutatjuk a folyamatot részletesen, hogy könnyedén elvégezhesse a szükséges beállításokat. Először is, szükségünk lesz néhány alapvető szerszámra, egy csillagcsavarhúzóra, egy laposfejű csavarhúzóra és egy poharongyra a tisztításhoz. Ezek segítenek nekünk a motorhoz való hozzáférésben és a tisztításban. Első kapcsolja ki a robotot, mielőtt bármilyen munkát végezne, győződjön meg róla, hogy a Roomba i7 ki van kapcsolva. Ez elengedhetetlen a biztonság szempontjából. Második, tisztítsa meg a robotot. A motor beállítása előtt fontos, hogy a robot belsejét alaposan megtisztítsa. Használja a poharongyot, hogy eltávolítsa a port és a szennyeződéseket. Ez segít megelőzni a motor meghibásodását. Harmadik, nyissa ki a fedelet. A csillagcsavarhúzó segítségével távolítsa el a motorfedél csavarjait. Ügyeljen arra, hogy ne veszítse el a csavarokat, mivel ezek szükségesek a visszaszereléshez. Negyedik, ellenőrizze a motort. Miután eltávolította a fedelet, nézze meg alaposan a motort. Kereszen bármilyen szennyeződést vagy sérülést. Ha úgy érzi, hogy ez túl bonyolult, ne felejtsd el, hogy házhozszállítást és átvételt kínálunk otthonodból, ahol szakértők segíthetnek a javításban. Ötödik, állítsa be a motor feszültségét. Ha a motor feszültsége nem megfelelő, a motor belsejében található csavarokkal állíthatja be. Ezt a lépést óvatosan végezze, és mindig konzultáljon a Roomba i7 használati útmutatójával. Hatodik, zárja vissza a fedelet. Miután elvégezte a beállításokat, helyezze vissza a motorfedelet, és csavarja vissza a csavarokat. Ügyeljen arra, hogy a fedelet biztonságosan rögzítse, hogy elkerülje a jövőbeli problémákat. Hetedik, tesztelje a robotot. Kapcsolja vissza a Roomba i7-et, és figyelje meg, hogy a motor megfelelően működik-e. Ha bármilyen rendellenességet tapasztal, ne habozzon segítséget kérni. Nincs telefon, nincs utazás, mi segítünk megoldani a problémáját. Nyolcadik, kérjen árajánlatot. Ha a motor beállítása során bármilyen komolyabb problémát észlel, érdemes lehet szakember segítségét kérni. Mi árajánlatot adunk javítás előtt, így tudni fogja, mire számíthat. Javításra szorul az eszközöd. Ingyenes diagnózist kínálunk. Elviszük és visszahozzuk közvetlenül az otthonodba, telefonálás vagy utazás nélkül. Javítás előtt árajánlatot küldünk, és csak akkor folytatjuk, ha jóváhagyod. Egyszerű, átlátható és professzionális. Link a leírásban.